Az egyik bírálat a pénzügyi tervekre vonatkozik, amelyek már nem feleltek meg a mai szerbiai stratégiai tervezési rendszer igényeinek. Tudtuk meg Lulics Emiltől. A legnagyobb problémák a indikátorokban, a mutatókban, a pénzügyi tervezésben van, mivel elsősorban tapasztalatlanok voltak a dokumentum szerzői is, mivel a világban első ilyenfajta dokumentumról van szó. Egy nagyon kimerítő bemutatót hallottunk a mai nap folyamán. Minden egyes akciónál meg lett állapítva, melyik az, amelyik teljesen megvalósult, amelyik csak részben, és melyik az, amelyik teljesen ellehetetlenült. A kisebbségi akcióterv megvalósításának utólagos értékelése alapként szolgál majd egy új dokumentum kidolgozására, amelynek megírását az Emberi Kisebbségi Jogi és Társadalmi Párbeszédért felelős minisztérium fogja koordinálni. Mindenféleképpen, tehát bekövetkezett az, amit már egy jó ideje hangoztatunk is, hogy ezt az akciótervet végrehajtottuk, és ideje tovább lépni. Megvan a pozitív hangulat, hogy egy új dokumentumban még tovább vigyük azt a haladást, amelyet megvalósítottunk ez a dokumentum alapján. Az elkövetkező időszakban fogják eldönteni, hogy egy új akciótervet készítenek-e a 23-as tárgyalási fejezet keretében, vagy ez egy stratégiai dokumentum lesz a szerbiai törvényekkel összhangban. A jelenlegi akcióterv elkészítése egy évig tartott. Annak ellenére, hogy egy középtávú stratégiai dokumentum, amelynek nincsen meghatározva az érvényességi ideje, elévültnek tekinthető, mert a benne foglalt intézkedések többségének 2018 végéig kellett volna megvalósulniuk.